Üdvözlök mindenkit ebben a videómban. Ebben a videómban most meg fogom mutatni nektek, hogy hogyan csináljátok a Windows 7-eteket, hogyha nem akarjátok felinstalálni a Windows 8-at, hogyan csináljátok olyanra, mint a Windows 8. Most először megmutatom, hogy hogy néz ki ez az egész. Ugye nagyon olyan, mint a Windows 8-unk, nagyon olyan. Ugye itt a Start menü, ismerős Windows 8 dolgok. Ugye itt bejön a Start menü, és akkor ugye itt van az összes program, találjátok, akkor itt meg tudjátok nézni az időjárást, akkor itt ugye a desktop, itt még vannak programok, itt van a user, felhasználó, itt vannak ugye a Windows 8 dolgok, és látjátok majd, hogy az egér is olyan, itt az ikonok is olyanok, és megmutatom, hogy ez a hangeffektek is Windows 8-ére hasonlítanak, bár hogyha hallottátok, igen, eléggé szaggatva, akkor megpróbáljuk még egyszer. Tehát kb. Ha ide mozgatjátok az egereteket, akkor itt be kéne, hogy jöjjön a Windows 8-as. Hát majd egyszer. Itt van, tehát ez ugye nagyon emlékeztet a Windows 8-ra. Ugye itt a Start, megint, ugye desktopra megyünk most, és ugye erről az oldalról kell majd letöltenetek, megnyomjátok, hogy download, majd a leírásban benne lesz a link, és letöltitek, kibontjátok, ugye kell hozzá RAR, WinRAR vagy valamilyen ilyesmi zip, majd annak a linkjét is berakom nektek, és ezt fogjátok kapni, rámentek, megnyitottam magamnak, hogy ne legyen 5 év, amire behozza a gép, és egyszerű, ezt ugyanúgy hagytok, mindent ugyanúgy hagytok, és rámentek arra, hogy configure, ugye úgy van írva, és akkor elkezd installálni, és még ki fogja írni, hogy restartoljátok a gépeteket, és akkor restartoljátok, és akkor, hogy ilyen lesz, hogyha ez egyébként a Windows 8 Transformation Pack 7, tehát ez a legjobb, és a legújabb, és a legjobban hasonlít a Windows 7-re, Windows 8 rendezést, minden benne van, és hát nagyon jó kis program ez, és hát köszönöm, hogy megnéztetek, hogyha valami probléma van vele, akkor írjátok nekem, megpróbálom majd megoldani. Viszont látásra!